Köztársasági elnök úr, miniszterelnök úr, házelnök úr, kedves vendégeink, hölgyeim és uraim, tisztelt honfitársaim! Augusztus 20-a állami ünnepünk, Szent István király alkalmából tisztelettel és szeretettel köszöntöm az előttünk felsorakozott honvéd tiszteket, akik néhány percen belül esküt tesznek arra, hogy Magyarország és a magyar emberek érdekeit, hazánkat, szeretteinket bármilyen körülmények között, ha kell, életük feláldozásával is megvédik. Egyedülálló estű ez, ahol a feladatát végrehajtó ember az emberek számára legnagyobb értéket, a saját életüket ajánlják hazájuk, nemzetük szolgálatába. Legyenek erre büszkék, fiatal tisztek, és szolgáljanak úgy, hogy a társadalom elismerően szóljon az önök hitvallásáról, hivatásukról és áldozatvállalásukról. Mutassanak példát hazaszeretetből, hűségből, a haza iránti elkötelezettségből. Mutassanak példát bátorságból, hősiességből, lojalitásból. Mutassanak példát szerénységből és alázatból. Tisztelt hölgyeim és uraim! Azt kérem katonáinktól, álljanak a magasztos küldetés élére, és emeljék oly magasra a nemzet lobogóját, hogy mindenki, aki fontosnak tartja hazánk, nemzetünk békéjét és szabadságát, a hon védelmének ügyét felsorakozhasson alatta. Díszettség, fogadás középről, tisztelt! Leg! Esküdtevők, eskü! Hez! Én, Vanyúr Kristóf hadnagy, esküszöm! Hogy Magyarországot híven szolgálom, hűséges honvédtisztje leszek. Hogy Magyarországot híven szolgálom, hűséges honvédtisztje leszek. Magyarország függetlenségét, az állampolgárok jogait és szabadságát bátran, törvények betartásával és betartatásával, a törvények betartásával és betartatásával, a rám bízott honvédek és fegyverek erejével, a rám bízott honvédek és fegyverek erejével, életem árán is megvédem, életem árán is megvédem, előjáróim parancsainak engedelmeskedem, alárendeltjeimet jogaik tiszteletben tartásával vezetem. Alárendeltjeimet jogaik tiszteletben tartásával vezetem. Róluk emberséggel és felelősséggel gondoskodom. Róluk emberséggel és felelősséggel gondoskodom. Isten engem úgy segéljen! Isten engem úgy segéljen!
figyelmüket, hogy a légierő feladat végrehajtása nagy hangolással jár. Tisztség! Jöv! Tisztség!